Amíg évente mintegy 700 diák végez a szakiskolákban és a felsőoktatási intézményekben együttvéve a mezőgépész területen, addig ennek csaknem a tízszeresére, 4800 gépészre lenne szüksége a szakmának. Ez azért is fontos, mert a mezőgazdaság Magyarország gazdaságának egyik fő hajtómotorja, ami a GDP termeléséhez 3,8%-kal járult hozzá tavaly. Az agrárium dinamikus fejlődése többek között a folyamatos géperuházásoknak és fejlesztéseknek, az egyre magasabb felszereltségű, intelligens mezőgazdasági munkagépeknek köszönhető, amelyek javítják a termelékenységet. A tavalyi mezőgép áruforgalom meghaladta a 250 milliárd forintot, és a jövőben további növekedés várható. Ez a dinamikus fejlődés is mutatja, hogy folyamatos szakember utánpótlásra van szükség, a gépek működtetéséhez és javításához elengedhetetlen a szakképzett munkaerő. Azzal szembesülnek a mezőgazdaságban élők, hogy az erőgépek, illetve a technika, technológia úgy megváltozott, hogy se az iskolák, se az egyetemek szinte követni nem tudták ezt a fejlődést, és a vállalkozások részéről egy olyan nagy igény fogalmazódott meg a képzést végző egyetem, illetve főiskolák vagy szakmunkás képzők felé, hogy azért egy 80-100 millió forintos kombány már olyan értéket képvisel, hogy azt nem lehet rábízni egy hozzá nem értő emberekre. A szakterületen tapasztalható munkaerőhiány megoldása érdekében a Mezőgazdasági Eszköz és Gépforgalmazók Országos Szövetsége a Földművelésügyi Minisztériummal közösen 3 évvel ezelőtt elindította a Legyél te is mezőgépész programot. A mezőgazdasági gépész az egyik olyan hiányszakma, ami most már ösztöndíjas képzést jelent. Tehát az, aki csatlakozik ehhez a képzéshez, az ösztöndíjat kap. Szerintünk ez elég vonzerő már középiskoláskorban. De itt nem áll meg ennek a területnek a fejlődése. Itt is olyan munkaerőhiány van, és olyan fizetéseket ajánlanak már, ami azt valószínűsíti a szülőknek is, és a pályaválasztó diákoknak, hogy érdemes idejönni, ez lehet egy életpálya, ebből meg lehet élni. A mezőgépész képzés támogató program pedig sikeres, idén ősszel minden eddigi rekordot megdöntve 2700 mezőgépész diák kezdte meg tanulmányait. A program egyik fő eleme, hogy a diákok duális képzés keretében az ország több mint 30 szakiskolájában nem csak elméleti tudást szereznek, hanem a programhoz csatlakozó vállalatoknál akár 1-2 év gyakorlati időt is eltöltenek. Korábbiakhoz képest mindenképpen elmondható a fejlődés ezen a területen is. A mezőgazdasági gépész egy olyan szakma, ami nagyon fölfutóban van és nagyon népszerű. Már csak azért is, mert nagyon jók az elhelyezkedési mutatói azoknak a szakembereknek, akik ilyen területen végeznek. Ez köszönhető annak is, hogy a diákok a duális képzésben már az iskolai évek alatt valódi piaci környezetben gyakorlati oldalról is mélyebben megismerik a gépipar technológiáit, és mire befejezik tanulmányaikat, sokszor már biztos állásuk van.